Horváth András volt NAVOS szakértő esete jó példa arra, hogyan bosszulja meg a NER, ha valaki a rendszerét megtámadja dokumentálható bűncselekményekkel. Horváth észrevette, hogy rendszer szintű korrupció folyik a NAV-nál, amely az áfa csalásokon keresztül működik. 1000 milliárd forintnál is többről van szó. Zöld dossziéba összefoglalta ezeket, s 2 fideszes parlamenternél referált. Hiba volt, mert ekkor beindult vele szemben a példastatuálás. Horváth rájött, hogy élelmiszeripari cégek elcsalják az áfát. A hálózatot olyan fantomcégek alkották, amelyek a határon átnyúló áfacsalásban voltak érintettek. Az ügy nagyságrendjére jellemző volt, hogy mintegy 140 fantomcégről beszélünk. De ahelyett, hogy Polt Péter vizsgálatot indított volna, Horváthnál házkutatást tartottak, s meggyanúsították őt magát. Vagyis 2013 végén Horváthot gyanúsítottként idézte be a Nemzeti Nyomozó Iroda korrupció és gazdasági bűnözés elleni főosztálya. A vád szerint jogosulatlanul kérte le azokat az adatokat, amelyek bekerültek az általa összeállított zöld dossziéba, illetve nem a munkakörének és feladatkörének megfelelő adatokat gyűjtött. 3,5 évvel később a fővárosi ügyészség megszüntette a nyomozást, mert Horváth a lefoglalt iratokban szereplő adatokhoz jogszerűen és feladatkörében eljárva jutott hozzá, senki személyes adataival nem élt vissza, és hivatali visszaélés sem követett el, hisz az adatgyűjtés egy szélesebb körű vizsgálat, illetve feljelentés előkészítését szolgálta. Mondhatnánk, hogy sikertörténet, a kár az, hogy Horváth András vágyait nem vizsgálták, a korrupció ebből is megerősödve került ki.